Köszöntöm a kedves nézőket! Mai műsorunkban két fiatal beszélgetőtársam lesz, ők a MIOK szakképzőiskolába járnak, és abban a szerencsés helyzetben van, illetve volt részük, hogy 4 napot Erdélyben tölthettek a nyáron. Az Apáczai Közalapítvány jóvoltából a határtalanul pályázati program keretében 1.402.000 forintot nyert az iskola, és ezzel diákok és tanárok egyaránt közösen kirándulhattak. Sziasztok! Meséltek egy kicsit arról, hogy milyen volt ez a kirándulás, egyáltalán hogyan tudtatok róla, ki volt az, aki mehetett, és hogy éreztétek magatokat? Nagyon jó volt a kirándulás, tehát egy isteni élmény volt számunkra, de nyugodtan beszélhetek szerintem mindenki nevében. 40-en mentünk, így diákok és 4 tanár kísért minket el az úton. Sok érdekességet láttunk, augusztus végén volt egyébként ez a kirándulás, ez egy 4 napos kirándulás volt. Odafelé rögtön, ahogy átértünk a határon, ugye Székelyföld felé, Aradon álltunk meg, ott az aradi 13 emlékművét néztük meg. Utána egy nagyobb táv következett, ugye, és Vajdahunyad váránál álltunk meg, ami szerintem, tehát nekem a kedvencem volt. Úgyhogy eltöltöttünk egy kis időt, és utána indultunk tovább, ahol megálltunk Déván, ott Csaba atyához látogattunk el, neki vittünk is ajándékokat, illetve azoknak az árva gyerekeknek, akiket ő befogadott. Meséltek ott, nekünk körbevezettek minket, hogy így zajlik az ő életük, ilyesmi. Evelyn, te jártál már Erdélyben? Igen, én már jártam Erdélyben, még általános iskolában, az énekkarral. Neked milyen élmény volt ez, és egyáltalán eljuthattál volna ide, megengedhetted volna magadnak, vagy ez a pályázati pénz, ez sokat segített ebben? Hát ez a pályázati pénz nagyon sokat segített, mert nem hiszem, hogy egyedül fogtam volna magam, és elmentem volna. Úgyhogy nagyon jó volt ismét látni az egész természetet, meg most olyan dolgokat is megnéztem, amit előzőleg nem sikerült. Milyen volt a tanárokkal való kapcsolat? Hogyan éltétek meg az útnak a szépségeit? Érdekes volt, mert én is jártam már Erdélyben, és nekem ez egy pozitív élmény volt, hiszen útközben is, hogy haladtunk, és mondjuk voltak távolabbi pontok, ahova nem tudtunk esetleg feljutni, Déva várához, esetleg vagy ilyesmi, akkor a tanáraim beszéltek róla folyamatosan, tehát meg ott is, tehát az idegenvezetők úgy cselekedtek meg ilyesmi, de nagyon élvezetes volt. Nagyon sok érdekes dolgot mondtak. És mit vettetek észre, hogy a fiúk, lányok egyformán élvezték a dolgot, vagy mennyire voltak a lányok inkább az információkra, meg magára a tájra kíváncsiak, és a fiúk mennyire inkább a bulira, vagy nem lehet ezt így szétválasztani? Szerintem nem lehetett szétválasztani, így a fiúk is ugyanúgy élvezték, mint a lányok. És igazából nem az információ volt, ami így megfogó, hanem inkább a látvány. Ottani emberekkel esetleg beszélgettetek, találkoztatok? Van erről valami tapasztalatotok? Hát igen, akik a vártemplomokban körbevezettek minket, például Székelytársban is jártunk egy ilyen vártemplomban, ott is nagyon kedvesek voltak. Külön-külön elmesélték ugye a vár történetét, illetve a templomok történetét. Felmehettünk a bástyákba is, ahol még mai napig szalonnákat és egyéb finomságokat tárolnak a falubeliek, tehát készséggel körbevezettek minket és megmutatták ezeket, meséltek a történelmükről, ilyesmi. Hol szállásoltak el benneteket? Milyen volt a hely? Vagy gondolom minden nap máshol? Nem, 3 napig ugyanazon szálláson álltunk, ez Székelyudvarhelyen volt, és hát egy ilyen kis panzió, apartmanszerűség volt, nagyon-nagyon szép volt. Itt is nagyon kedvesen fogadtak minket. Mik voltak az esti programok? Hát elég későn értünk már visszaszállásra, tehát elég feszített volt a tempó, hogy mindent meg tudjunk nézni becsületesen. Így hát magunknak szerveztünk is szalonnasütéseket, illetve társasjátékokat, meg ilyesmi. Visszaérve, kinek mi volt a leszűrt tapasztalata? Gondolom órán, vagy azóta megbeszéltétek, hogyan értékeltétek ki ezt az egész kirándulást? Szerintem igazán jó volt, hiszen elfelejtettem már igazából, hogy milyen is Erdély,
attól függetlenül, hogy jártam már ott, és nekem ez egy újra jó élmény volt, hiszen újra bebizonyosodott, hogy nagyon szeretem, és nem tudom, mikor fogok kijutni legközelebb, de így én reménykedem benne, hogy nem is olyan sokára. Most ugye a többi 40 gyerek véleményét szeretném tőletek hallani, vagy biztosan rálátok arra, hogy kinek milyenek az anyagi körülményei, tehát hogy voltak-e közöttetek olyanok, akik például nem tudtak volna másképpen elmenni mondjuk az idén nyaralni, vagy akiknek egyáltalán az, hogy külföldre menjenek, az egy lehetetlen lehetőség, és ez segítség volt. Igen, erről is beszélgettünk ott útközben is, vagy ameddig kint voltunk, vagy esetleg a kirándulás után is, hogy nagyon sokan nem is gondoltak arra, hogy ők valahova ki tudnak jutni, főleg nem az idén, és hogy Székelyföldre. Tehát ez nekik nagyon nagy élmény volt, és megdöbbenve tapasztalták, hogy milyen szép vidéken is jártunk. Tehát legközelebb, hogyha lesz ilyen lehetőség, mennétek szívesen? Hát persze, mindenféle örömmel mennénk. Hát akkor meg kell beszélni a szakképzőiskolának a vezetésével, hogy pályázzanak mindig, és akkor remélhetőleg máskor is nyertek, és eljuthattok még más országokba is. A nézőknek pedig köszönöm a figyelmet, elbúcsúzom, és köszönöm, hogy itt voltatok velem. Köszönjük.